Jó napot kívánok, bocsánat, hogy megzavarjuk a beszélgetést. Arra gondoltuk, hogy megkérdezzük esetleg, hogy mit gondol erről az eseményről, ami itt a Ludwig Múzeum lépcsőjén történik. Semmi gond, remek. Szóval, hogy tetszik? Ez azon túl van, ez remek. És mondjuk, hogyha ön lenne az igazgató, akkor eltűrné, vagy megengedné, hogy... Miről van pontosan szó? Mert én nem tudok semmi. Erről a lépcső. Itt van kb. 10-15 ember, aki a lépcsőn alszik, körülbelül mikor is több mint 10 napja. Igen. És ők miért alszanak ott? Tiltakozásért, vagy tiltakozás okán. Igaziból az átláthatóságot követelik a kulturális minisztériumon. És miután... Látom, hogy van egy nagy piros lepedő a falon, az már... Igen. A Ludwig igazgatói pályázata. És azzal van valami gond? Ezek szerint? Hát mi úgy látjuk, hogy igen, nem tudom, hogy... Ön hogy látja, hogy van ezzel valami probléma, vagy nincs? Hát, ha gondot látnék, akkor megnyilvánultam volna felől. A gondok azt hiszem, hogy utólag lettek rárakva, de ebben nem vagyok biztos, és ha eldől a pályázat, akkor... De ön szerint ez teljesen problémamentes, ez a, mondjuk a... Melyik része? Tulajdonképpen a... Hány részből áll a pályázat? Hát a pályázat, ugye a pályázat ki... igen. Ja, ezt nem mondtam, bocsánat. Igen, elnézést, ezt nem mondtam. Akkor viszont... Hát sajnos muszáj fölvennünk, én konkrétan csütörtök óta azért alszom itt. Nem is látom, hogy fogja a kamerát. Nem tudom, hova akarják felhasználni. A magán dologra engem nem zavar, csak én nem szeretném, hogy rajta vágni. Jó, hát bárkit, aki nem szeretné. Magánemberként vagyok, úgyhogy nem szeretnék. Jó, akkor nem zavarjuk a kávézását. Egy fotót megengednek? Magánemberként egy fotót megengednek? Engem nem zavar a fotó. Jó. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen. Még hogy van egy olyan kérdés, amit itt már is helyben tisztázhatok. Részletekről, tehát én Fabri Júlia vagyok, és itt elhangzott, hogy tulajdonképpen én a transzparenciát gátlom azzal, hogy soha nem fogom közzétenni a pályázatomat. De most ezt én nem így mondtam, én azt mondtam, hogy amennyiben a pályáztatás mellettem dől el, akkor azt követően egyből kiteszem a pályázatomat. Ezt megígértem a C3-nak, megígértem az X-Indexnek, és meg fogom adni a felhatalmazást a minisztérium számára is, hogy a dossziémat kitegyen. Kérdezhetek valamit? Persze. Hogy ön szerint nem volna jobb, hogyha ez a pályázat még döntés előtt a nyilvánosság tudomására jutna? Nem. Mert? Ez az én döntésem. Ez nem volt előírva, ez az én döntésem, hogy ez így van rendjén. De nem gondolja, hogy egy olyan jelentőségű intézménynek, mint a Ludwig Múzeum, és ugye aminek a jövőjéről van tulajdonképpen szó, és ismerve a magyar képzőművészet, hogy mondjam, betöltött helyzetét, hogy érdemes lenne a magyar szakmai közösség arra, hogy megismerje ezt a pályázatot még döntés előtt. Hadd kérdezzek vissza. Ez körülbelül 20 éve zajlik Magyarországon, ez a típusú pályáztatás, hogy kiírás van, zsűri van, beadás van és szakmai eljárások vannak. Én már vezettem a műcsarnokot is, soha nem kérte rajtam számon senki, hogy előre kitegyem a pályázatomat. Egy alkalommal utólag kitett, illetve volt egy vitaest, ez 2005-ös volt. Bár nem tudom, hogy akkor írásban kitettük-e. Most erre tényleg nem emlékszem, de akkor én effektíven jelen voltam a vitaesten. Itt most volt egy kiírás. Két kiírás. Volt egy kiírás, vegyük ezt alapul, és abban nem állt. És az önök részéről sem jött, tehát senki részéről nem jött ez a felszólítás.
Na most akarunk itt olyan... Hát a Szabadművészek tudomásom szerint küldött önöknek egy levelet, önnek konkrétan, hogy nagyon hálásak volnának, hogyha nyilvánosságra kerülne ez a pályázat. Igen, én hogy én meg nem szeretném. Aha. Azt hiszem, hogy ez a válasz nem érkezett meg, de elképzelhető, hogy elkallódott. Hát dehogy nem, pont ilyen részletességgel, hogy köszönöm szépen a felkérést, de nem szeretném. Értem. És nekem jogomban áll a döntésemet fenntartani, mert most nem az a része a lényeges, hogy a jogi útvonal merre megy. Én azt a részét tartom lényegesnek, hogy nekem is van egy pályázatom, van egy koncepcióm, annak számtalan olyan eleme van, ami utána egy közösségi munkában nagyon klasszul megtárgyalható. De van egy olyan eleme is, aminek az égvilágon nem előre tárgyalandó témája. De hát nem éppen a vezetői koncepció volna ennek a legfontosabb eleme? Amennyiben mellettem dől el, akkor megkapják. Ha nem mellettem dől el, akkor... Világos. Azt nem tudom, hogy tudja-e, hogy mi itt igaziból nem is elsősorban az ön pályázatának a nyilvánosságra hozatala mellett kardoskodunk, nem ez a célunk, hanem a teljes eljárásnak az átláthatóvá tétele mellett, tehát hogy hadd kérdezzem meg, jó, hogy ezzel kapcsolatban mit gondol. Jó, tehát, de hogy... ahhoz viszont, hogy egy eljárást átláthatóvá akarnak tenni, akkor az eljárás tevői, az eljárás lefolytatóit, én nem szeretem ezeket a szenvedő igealapokat, tehát ezt akkor előre kell tisztázni. Azt nem várhatják el, hogy egy hatóság, mit tudom én kicsoda, tehát egy minisztérium menet közben azt mondja, hogy bocsánat, akkor itt bejöttek a pályázatok, még van egy óránk, na, akkor itt, és akkor a kisasszony elkezdi kitenni a netre. Ilyen nincs. Nem, hát mi arra gondoltunk, hogy egy ilyen... Igen, hozzá. A minisztérium a pályázatban benne van, és ez viszont nyilvános, hogy ilyen hozzájárulást kell adni, hogy az adataim közzétehetők-e a pályázóként, vagy bizottsági tagként. Nem. Egy olyan papírt kellett aláírnom, hogy én hozzájárulok, hogy a pályáztatásban eljáróknak az adataim átadhatók-e. Világos, de itt amiről most beszélünk, az tulajdonképpen az eljárásnak a transzparenciája. Tehát amit mi itt szeretnénk, mi azt szeretnénk, hogy az a bizottság, aki az önök pályázatát megvitatta, illetve nyilván önök is jelen voltak, tehát hogy ennek a jegyzőkönyvét szeretnénk, hogyha nyilvánosságra hoznák, hiszen ez ugye nem sérti az ön személyiségi jogait. Nem vagyok benne biztos. Lehet, hogy mentek a nagy anyázzás. Kérdezzek már, mert szegény egyedül vagy, hogy én ilyen családi, mi család vagyok, rokonok vagyunk, kicsit távolabb, de azért. Nekem csak az a kérdésem, hogy ez most mennyire szól a két embernek a csatájáról, vagy most itt miről van szó? Mert a Bencsik úr az egy jó felszóval, tehát én tudom, hogy ő nagyon sok mindent tett, de hát azért te is csináltál neki az elmúlt pár évben. Ez most olyan, mintha a Forma 1-es versenynél van egy Ferrari-s csapat, és akkor azt mondja, hogy hú gyerekek, ha nem tudom, McLaren van egyik ilyen, az mennyire szar, és nekik bézzeg más van. Most, hogyha a Bencsik, most nem tudom, most valami gond van, mert ugye lejár szerintem a Bencsik úrnak a mandátuma lassan. Persze, hát sőt, már le van. És akkor lejár, és akkor most én ne haragudjatok, de én kicsit azt érzem, hogy most valami itt arról szól, hogy mi van, ha nem ő lesz. És hogyha ő se tette volna nyilvánosságra, de nem ő generálja ezt az egészet a háttérből, vagy? Hát, hogy ő mit generál, mit nem, azt mi nem tudhatjuk. Nekünk így igaziból nincs vele kapcsolatunk, tehát mi nem azért vagyunk itt, hogy a Bencsik legyen az igazgató, vagy bárki legyen az igazgató, meg azért sem vagyunk itt, mert hogy úgy gondoljuk, hogy nekünk kellene eldönteni, hogy ki legyen az igazgató, hiszen nyilván ahhoz nem vagyunk elég okosak, viszont mi azért vagyunk itt, mert úgy gondoljuk, hogy egy olyan jelentőségű intézménynek, mint a Ludwig Múzeum, hogyha lezajlik egy igazgatói pályáztatási folyamata, akkor ez a pályáztatási folyamat az összes lehetséges ponton a maximális nyilvánossággal kéne bírjon. Na most nyilván, tehát Nyugat-Európában is tudomásunk szerint a pályázók kvázi megtagadhatják azt, hogy nyilvánosságra hozzák a pályázati anyagukat, tehát ez egy jogos kérés az ön részéről, hogyha nem akar
akarja ezt megtenni, hiszen sőt, Nyugat-Európában akár még a nevét is titkosíthatja, mint pályázó, tehát vannak erre példák. Tudomásunk szerint. Ezzel együtt persze meg lehetne tenni, tehát ez egy másik kérdés, hogy az ember dönthet úgy, hogy felvállalja azt, amit szeretne, meg amit tervez, de nem kötelező neki. Viszont úgy gondoljuk, hogy a minisztériumnak viszont kötelező lenne biztosítani ezt a nyilvánosságot, még akkor is, hogyha a jelenleg hatályos törvények szerint ez az eljárás mondjuk így szabályszerű volt. Hiszen attól, mert hogy rosszak a törvények, nem biztos, hogy azokat ugyanúgy kell folytatni. Én itt eszembe sincs sem a minisztériumot, se senkit sem védeni. Van egy eljárás, még a jogosságát sem akarom se pró, se kontra vitatni, de most akkor kicsit menjünk odébb. Ezzel párhuzamosan van a mezőgazdasági múzeumnak, egy egészségügyi intézménynek, Ludwignak, Színháztörténeti Múzeumnak és a Vendéglátóipari Múzeumnak is igazgatói posztra kiírása. Most tételezzük fel, hogy ez mind szabadon kint van, összes pályázati anyag, gőzöm sincs, hogy hány múzeumra, meg főleg az egészségügyi posztra hányan adták be az anyagukat, akkor ez most akkor vita tárgya kezd lenni. És akkor közösségi formában döntött, a Fabényit inkább küldjétek, mindig is hobbi belgyógyász volt, tehát menjünk inkább az egészségügybe, mert nekünk marha jó lenne, hogyha itt azért lenne egy olyan mozgásterünk, ami ide kéne. A színháztörténet is áthagyjuk a könyvtárba, van egy könyvtárpálya, pedagógiai könyvtárpálya, áthagyjuk a könyvtárba, mert tulajdonképpen alaposan ő is inkább jobb lenne, hogy miről szól. Azt hiszem, ezt nem értem a kérdést. Tehát mi egy dolgot szeretnénk. Mi annyit szeretnénk, hogy egy pályázati eljárás nyilvános legyen. Tehát ez a kérésünk. Ha ez, akkor mindegyik. Mindegyik, természetesen. Jó, mi abszolút így gondoljuk. Akkor hogy zajlana egy egészségügyi intézmény pályáztatása, egy színháztörténeti múzeum pályáztatása, és egy pedagógiai könyvtár pályáztatása? Ezt úgy gondoljuk, hogy az érintett szakmák képviselőinek a bevonásával kellene a minisztérium kitalálja. Hát, hogyha ez, akkor ezzel kellene kitalálja és kidolgoznia ennek nem csak a pályázat nyilvánosságának a feltételeit, hanem mondjuk a pályázat kritériumrendszerének is. Mindenki azt gondol, amit akar. Persze. Szerintem azt is el kell fogadni, hogyha valaki azt mondja, amit most mondott, és hogy beszéltünk vele egyik kollégátokkal, hogy mert mi erről beszéltünk telefonon, hogy ha valaki nem akarja, akkor azt mi nem lehet elfogadni. Ő nem azt mondta, hogy nem fogja soha nyilvánosságra hozni a pályázat. De érti, tehát nekünk nem ez a... Hogy nem is őt érje vád igazából, hanem ti valaki mást vádoltok, nem? Mi nem vádolunk senkit, mi a minisztériumtól követeljük, hogy tegye nyilvánossá azt, ami egyébként nyilvános kellene legyen. Nem személyekkel, mert igen, ez nagyon akkor köszönjük, lehetségessé teszi a rendezést és mondjuk félretés felosztatása. Ez szerintem nagyon korrekt. Tehát, hogy tényleg nem személykérdés. Tényleg nem és köszönjük szépen, hogy ezt egy szónomként szeretnék fellépni, mert eljön az ideje, hogyha 50-50%-os esélyünk, hanem ezt mindenki tudja, június, nem tudom én, x-edikéig kell a minisztériumnak döntenie. Én abban látom a hiányt, hogy mondjuk utólag felrúlni senkinek sem lehet, hogy mi nem volt meg mi hogyan lehet meg. Legyen a szakmának akkor az a lehetőséget, fogalmazzátok meg, csináljátok meg, azt csináltok, és olyan sorrendben állni. Őket jól ismerem, tehát bocs, ezért tegeződöm ilyen közvetlenül. És az, hogy a művészekkel majd egy másik pont is kialakul, tételezzük fel az esetben, hogyha netán én nyernék, az akkor természetesen. Akár magamat igazolni. Értem. Nagyon szépen köszönöm. Annyit még azért hadd kérdezzek, ez csak így a zárásként, hogyha mondjuk holnaptól ön lenne az igazgató, és itt maradnának ezek az emberek, akkor mit tenne? Ezen nem gondolkoztam. Tételezzük rá, hogy is volt ez, azért voltak már ilyen esetek. Akkor azt hiszem, hogy elég jól meg lehetett beszélni megfelelő komolysággal. Köszönjük volt szépen. Volt ilyenre már a műcsarnokban is lehetőség. Nem, Los?
És mióta vagytok itt? Csütörtök. Nem kapcsolnád, mert nagyon idegesít. De. Bocsánat.